Sziasztok! Hármas kapcsolati kivetést csinálunk, megnézzük, hogy mi újság a két kapcsolatban, azoknál, akik együtt élnek, mindennapjaikat életvitelszerűen együtt élik, és a másik kapcsolatban, akik között energetikai kapcsolat van, vagy akár munkakapcsolat is lehet, de életvitelszerűen nem élnek együtt, viszont mind a két kapcsolatban van egy személy, aki mind a kettőben benne van, ő a középső személy, és van a vele együtt élőtárs és a harmadik fél. Ez az én hármas kapcsolati olvasásomnak az alapfelállása, és az utóbbi időben már két részre bontva készítem azért, hogy így ne legyen túl sok az információ, ami jön, mégpedig úgy, hogy az első részben megnézzük most azt, hogy mi újság a kapcsolatokban, hogy vannak ők, hogyan élnek, mi van benne, és mit gondolnak egymásról, és a második részben pedig megnézzük azt, hogy milyen érzelmek vannak a kapcsolatokban, vannak-e egyáltalán, és mi várható a közeljövőben, következő egy-két hetes időszakban. Úgyhogy kérlek, hogyha megnézed ezt a videót, akkor nézd meg a másikat is, mert ott is lesznek érdekes dolgok, és még ami egyébként jön, ahogy szoktam, mert nem tudom, hogy mi jön majd, amit menet közben kapok, arról azt közvetítem továbbra. No, akkor lássunk is neki, mi a helyzet az együtt élő kapcsolatban. Milyen az a kapcsolat jelenleg, mit tudhatunk meg arról a kapcsolatról, ez itt a kérdés, tehát abban, akik együtt élik a mindennapjukat, az a kapcsolat milyen? Milyen az a kapcsolat, ahol együtt élnek? Milyen, mit tudhatunk meg? Hát, titkok. Házon belül, házon kívül, mindent is titkolnak egymás előtt. A középpontban a szerelem lapja érkezett. Elképzelhető, hogy azért ezt a kapcsolatot mégiscsak valamiféle érzések tartják össze. Ha más nem, akár ha vannak közös gyerekek, vagy gyerekek a családban, vagy abban a kapcsolatban, akkor a gyerekek iránti érzések azok, amik összetartják őket, bár megjelenik itt az is, hogy legalábbis a középső személy, de akár mind a ketten, mármint a társa is, és ő is nagyon magányos lehet ebben a kapcsolatban, és nagyon azt élheti meg, hogy ő egyedül van egy társas kapcsolatban. Na, de megnézzük, hogy mit jelent itt a tolvaj, mit tudhatunk meg a tolvajjal kapcsolatosan, mi az, amit ebből megtudhatunk, mi itt ez a titkok, eltitkolás. Mint ahogy mondtam, hogy kívülbelül, tehát itt most azt mutatják, hogy se arról nem beszélnek egymásnak, illetve nem az igazságot mondják, amiben ők reménykednek, se az, hogy mennyire más típusú, vagyis a reményeiket mennyire nagyon óhajtják már, és hogy mennyire szenvednek ettől a jelenlegi helyzettől. Tehát én itt azt érzem, hogy mind a kettő nagyon szenved ettől a hazugságtól, mind a kettő szeretné már azt, hogy végre őszinték lehessünk, és egyik sem teszi meg azt a lépést. Én azt érzem, hogy egyik sem teszi meg, de megnézzük itt az özvegy férfit, hogy erről mit tudhatunk meg. Úgy látom, hogy amikor ők nagyon magányosnak élik meg magukat, sokszor elgondolkodhatnak akár a vállásról is, de akár arról is, hogy miért üresedett ki a kapcsolat, illetve mi vezet állandóan a veszekedéshez, és hogy mi történik, amikor ők megint ott találják magukat, hogy egy veszekedés kellős közepén ocsúdnak fel. Na most ilyenkor azt el kell mondanom, hogy ilyenkor az történik, hogy bekapcsol egy valamikori emlék. Teljesen olyan emlék is bekapcsolhat, amiről fogalmunk sincsen. Például, akár hisszük, akár nem,
Amikor mi még magzatok voltunk az édesanyánk hasában, és mondjuk a szüleink veszekedtek egymással, és ott elhangzanak ilyen mondatok, amit a bennünk lévő emberi intelligencia, amit az égi ektől kapunk, ő már rögzíti ezeket a mondatokat, és amikor például elkezdődik egy beszélgetés, és elhangzik az a mondat, ami ott akkor mondjuk az édesanyánknak fájdalmat okozott, anélkül, hogy tudnánk róla, hogy ez történik a háttérben, valójában bekapcsol ez, és innentől kezdve átváltunk egy olyan üzemmódba, mint annak idején a szüleink voltak, és elkezdődik egy olyan vita, amire időről időre arra ocsodunk, hogy már megint itt tartunk, hogy veszekedünk, és nem tudjuk, hogy miért, és hol pattanik el, hol megy át az egész ebbe. Itt valahogy ennek az energiája jön most át, és ez jelent meg ez a kép így előttem, hogy tehát így működik így működünk. Ezt akármennyire lehetetlennek tartjuk, hiszen erről nem sokat beszélnek, mert hogy akik ezzel foglalkoznak, azok nem nagyon vállalnak ilyen szerepet, hogy így a nagy közönség előtt ezt így propagálnák, vagy elmondanák, de ezek ilyen módon kapcsolnak be, és ezek a felelősek azért, hogy ezek a játszmák, viták ilyen eldurvulnak, és a hazugságokért is, az eltitkolásokért is ezek a felelősek, mert azt a mintát látjuk, vagy azt a mintát követjük, hogy ha nem beszélünk róla, akkor abból nem lesz baj. És ezt hiszik ők is, és ezt követve élik az életüket, hát ahogy tudják. Na, és akkor megnézzük a másik kapcsolatban, hogy ott mit lehet tudni a másik kapcsolat jelenlegi helyzetéről, mit tudhatunk meg, ahol a középső személy és a harmadik fél, a harmadik személy van ott, az ő kapcsolatuk milyen, mit tudhatunk meg arról. Hát itt az elköteleződésnek vannak akadályai, méghozzá nem is kicsit vannak akadályai, és ezek újra és újra abba az irányba terelik őket, hogy megmarad ez egy titkos kapcsolatnak, tehát hogy nem vállalják fel, de megnézzük, hogy milyen akadályai vannak itt az elköteleződésnek, lássuk itt az ellenséget, mert hogy ez úgy látom, hogy ez kulcsfontosságú itt. Kulcsfontosságú. Hát nagyon nagyot kellene változtatni. Lehet, hogy mindkettejüknek, de hogy a középső személynek az biztos. És az előbb még itt volt egy gondolat, csak aztán közbe jött más is. Ott az is megjelent, hogy nagy veszteség lenne, mert itt most pont fordítva jött ki, mint ott az előbb volt a bíró és a kevés pénz, itt pedig a kevés pénz és a bíró és a katonatiszt. Tehát ugyanitt arra utal vissza is, erről jutott eszembe, hogy ami az akadály itt, az elköteleződés iránti akadály az is lehet, hogy a másik kapcsolatból kilépve a nincstelenség várja a középső személyt, és tulajdonképpen ez az ottani akadály, hogy ott bármit lépjen, attól való félelem, a nincstelenségtől való félelem, és itt ebben a kapcsolatban az elköteleződést ugyancsak ez a nincstelenségtől való félelem akadályozza, mert ahhoz, hogy ezt meg tudja lépni, azhoz egy őrült nagy belső erő, belső tartaléknak
a mobilizálására lenne szükség, vagy egy nagy munkahelyváltásra, egy nagy munkahely cserére. És amit néha szoktam mondani, nagyon fontos, hogy 50 éves kor környékén, ez 45-től 55-ig terjedő időintervallum, ott mindenki elérkezik abba az energiába, hogyha ő neki nehézségei vannak, vagy nem érzi jól magát az adott munkahelyen, akkor, tehát hogy így nem szívvel, lélekkel tudja csinálni, örömmel, kreativitással, odaadással, akkor bizony ott meg fog jelenni az, hogy munkát kell váltani. Nagyon sok embernek, akinek magasabb tudati szinten van, mondjuk, mint a környezete, ott azért jelenik meg, hogy az a kényszer, az a feszítő erő, hogy én nem bírok tovább velük dolgozni, én nem bírom tovább ezt a dolgot. Van, akinek például, aki nem bírja meglépni, annak bizony olyan is megtörténik, hogy megszűnik körülötte a cég, megszűnik az a hely, ahol ő dolgozni járt, és máshova kellene menni. Tehát, hogy így, ha valakinek ez így meg van írva, és többféle dolgot is láttam már, hogy milyen ilyen változatok vannak megírva előre az élettervünkbe. Tehát akinek ezek meg vannak írva, azoknak így a munkával kapcsolatosan biztos, hogy problémái lesznek. Úgyhogy itt az javasolt lenne ilyen szituációban, hogy bármelyik fél érintett így benne, akkor ezen nagyon-nagyon fontos elgondolkodni, és lehetőleg olyan munkát keresni, vagy olyan munkára váltani, amit szíve szerint csinálna, még akkor is, hogyha úgy gondolja pillanatnyilag, hogy abból nem lehet megélni. Bízni kell abban, hogy valahogy mégiscsak meg lehet élni, illetve akár az is lehet az élet feladata, hogy lejjebb kell adni. Ahogy szoktam ezt mondani, hogy számrendszert kell váltani, ez is benne van, például az 50 fölötti második Szaturnusz visszatéréses időszakban, tehát 57-8-9 év környékén itt megesnek ilyen csodák is, hogy az ember egyszerűen csak ott találja magát, hogy a megszokott életvitelét egy teljesen másikra kell lecserélni, és ez bizony ezzel függ össze. És semmi köze nincs ahhoz, hogy én most rosszul vagy jól dolgozom, vagy rossz vagy jó ember vagyok-e, egész egyszerűen nem ott vagyok az utamon. Na, megnézzük még itt a tolvajt, hogy miért maradt titkos ez a kapcsolat, illetve ki az, aki... Itt úgy gondolom, hogy leginkább a középső személy az, aki miatt ez a kapcsolat továbbra is titokban marad, azért, mert ő még mindig azon gondolkodik, hogy a másik kapcsolata az az ő, illetve az ottani társa az az ő valódi társa, bár tisztában van vele, hogy ezzel fájdalmat okoz a harmadik személynek, ettől függetlenül, mint ahogy mondtam, akadályok vannak az elköteleződésnél, és ez a kétfajta akadály is lehet, tehát egyrészt az, hogy ő neki is lehet olyan, hogy most abban a korban van, hogy munkahelyet kell váltani, egy teljesen új egzisztenciát kellene kialakítani, amit emberi ésszel, szimplán emberi ésszel elképzelhetetlennek tartunk. Ha már valaki tudja ezt az oldalát, hogy bizony ezt nem mi befolyásoljuk, hanem ezt kapjuk energiaként, illetve ez el van tervezve, akkor ezt másképp fogja fel, és akkor bátrabban áll bele a változásba. A másik oldala pedig ennek az egésznek, hogy ő itt a középső személy mégis a régi társát tekinti társának. Tudat alatt, ez is úgy látom, hogy tudat alatt működik, és ez az akadálya az elköteleződésnek, és ez az oka annak, hogy még mindig marad itt a titkolózás.
És persze lehetséges, hogy ebből kifolyólag sok kellemetlenség, vita, piszkálódás lesz közöttük, de minden esetre ez van itt a háttérben. Na, megnézzük akkor azt, hogy mit gondolnak egymásról valójában itt a felek, milyen gondolataik vannak egymással kapcsolatosan. Az együtt élő párnál nézzük meg, kettőt kérek, először a társ mit gondol a középső személyről, milyen gondolata van a társnak, és a középső személy a társáról. Úgy látom, itt a társ tisztában van azzal, hogy van itt egy harmadik személy, és azt gondolja, hogy ő neki sok fájdalmat okoz ezzel a középső személy, hogy ő neki szeretője van, és ezt nagyon nehezen viseli. Na, nézzük még a fájdalmat, a szomorúságot. És a féltékenységre is kérek. Lehetséges, hogy itt a családot csiratja tulajdonképpen, a gyerekeket, meg hogy milyen nagy reményei voltak a múltban, és hogy még mindig ott vannak a remények, és vágyik arra, hogy visszatérjen a múltbeli ígéretek, hogy majd itt a középső személy megteszi. És itt megint csak azt tudom mondani, amit az előbb mondtam, hogy bizony ez a 45-55 év közötti időszakban ezek a problémák, akiknek együtt ugyan volt dolguk, de már be kellett volna fejezni, azok nagyon élesen előjönnek, és akiknek együtt kell tovább folytatni, akkor is előjönnek, mert akkor is van dolguk, mert azért találkoznak, hogy egymást tanítsák, és egymással szembeni karmikus adósságokat lerendezzék, és ha még nem tették meg, akkor ebben az időszakban ezek ilyen módon is jelentkeznek, tehát hogy itt ez nagyon fontos, egyrészt azt ismerjük fel, és ezt nem hiszem, hogy ezt egyedül meg lehet csinálni, nem mondom, hogy lehetetlen, de az biztos, hogy én nem tudtam, és igazából nem is találkoztam még olyannal, aki tudta, de hogy teljesen egyedül meg tudta volna, erre gondolok. Mindenképpen javaslom, hogy ezen érdemes elgondolkodni, meg hát azért is mondom el itt ezeket a dolgokat, hogy aki mégis úgy gondolja, hogy egyedül oldja meg, akkor legalább legyen valami támpontja. A középső személy viszont egyre inkább próbálja titkolni az ő bizonytalanságát, illetve a hármas kapcsolatát, vagy háttérbe szorítani. Na, megnézzük itt a bírót még. És a tolvajt. Itt sajnos azt látom, hogy lehetséges, hogy eszközként használja azt is, hogy szerelmet hazudik, érzelmet hazudik, mint ahogy itt az látszik, hogy a társ abban reménykedik, arra vágyik, hogy visszajön a régi kapcsolat közöttük. Ennek lehet alapja, hogy itt a középső személy eljátsza a hős szerelmest újra, eljátsza azt, hogy működni fog ez a család, azért, mert itt fontos számára a vagyon, illetve amikor ő végig gondolta a saját jövőbeni helyzetét, akkor sajnálja azt a 20 év alatt összeszedett akármit, amit összeszedtek, és nem sajnálja azt a következő 30 évet, amit ezáltal elveszít. Ez nagyon érdekes, így ezt érdemes lenne mindenkinek elgondolni, hogy itt anyagiak szintjén sajnáljuk a dolgokat, hogy mit veszíthetünk, azért, hogy
és akkor arra figyelünk, és egyébként pedig a lehetőségeket elengedni, azt meg nem sajnáljuk. Ez nagyon gyakori így a kapcsolatokban, tehát akik egy nem működő kapcsolatban benne maradnak, ők mindig lemondanak arról a lehetőségről, a változtatás lehetőségéről, illetve arról a lehetőségről, amit ez a változtatás hozna az életbe, és ez a változtatás nem feltétlenül válást jelent, egyáltalán nem mernek változtatni a kapcsolatokban, így sem biztos, hogy lesz. Egyelőre nem látom. Egyelőre azt látom, hogy ők hosszú távon is maradnak ebben a hazugságban, ebben a titkolózásban, nem nézünk szembe a valós helyzettel, álomvirágban ringatjuk magunkat, mert jobb nem látni, aztán majd lesz valami, hát nem lesz. Ki kell ábrándítsak mindenkit, sajnos nem lesz. Na de megnézzük azt akkor, hogy a másik kapcsolatban hogyan gondolkodnak egymásról, a felek. Itt a középső személy és a harmadik személynek a gondolatairól kérek kettőt, úgy szintén először a középső személy mit gondol a harmadik félről, és a harmadik fél mit gondol a középső személyről. Na hát, őszintén szólva a középső személynek a gondolatai, legalább gondolatban őszinte magával, hogy amikor igazán őszintén magába tekint, tudja, hogy fájdalmat okoz a harmadik személynek, tudja, hogy nem feltétlenül fair dolog ez, amit ő csinál, mégis azt hiszem, hogy ő ezt választja, tehát ő ezzel tisztában van. Persze nagyon sok esetben találkozok olyannal is, hogy azokban a kapcsolatokban azért jön létre egy harmadik személyes vagy egy harmadik feles kapcsolat, hogy a középső személy érzelmileg még nagyon gyermeki, és fel sem méri azt, hogy ő mit tesz, hogy milyen fájdalmat okoz a harmadik személynek. Lehetséges, hogy itt is van ilyen, most köztetek, majd mindjárt még rákérdezünk. Tehát, hogy nem csak az, hogy tudja, hogy milyen fájdalmat okoz, hanem egyáltalán eszébe sem jut, hogy ő fájdalmat okozna, sőt tagadja, sőt azt hiszi, hogy ő mindenkivel fair. Mert ő neki ez a természetes állapota, és közben pedig a harmadik személy meg ezt a szomorúságot és mély gyászt éli meg. Na megnézzük itt, mit jelent az özvegy férfi. Mit jelent az özvegy férfi? És a harmadik, vagyis a szomorúság. Én úgy látom, hogy itt lehet, hogy inkább ez az utóbbi, amit mondtam, hogy az özvegy férfinak, tehát a középső személynek a gondolataiba az villan elő, hogy újra és újra, hogy az ő vágyai, és hogy milyen nagyon erősek a vágyak, és valójában pedig az, hogy ő most lecserélje a meglévő kapcsolatát, itt a harmadik személyre, az neki túl nagy változást jelentene, illetve anyagilag nagyon nem érné meg, anyagilag nagyon nem tudná ezt mit kezdeni vele. És amikor ilyen gondolatokat gondol, akkor arra hívom fel a figyelmet, hogy ő érzelmileg fogalma sincs róla, hogy ezzel ő fájdalmat okoz másnak. Azért, mert ő nem tanulta meg, ezt hívják érzelmi intelligenciának, a nulla érzelmi intelligenciának, és nem azért, mert hogy ő egy rossz ember, hanem azért, mert ő úgy nőtt fel, hogy ő ezt tanulta, ezt látta, ez az ő mintája, ezen kellene változtatni, és valószínűleg annak is, aki harmadik személyként, meg társként itt van, mert biztos, hogy mind a hármójuknak van érzelmi intelligencia deficitjük, ahhoz képest, ami van, vagy önmagukkal, vagy mással szemben, és azért jöhet létre, különben nem tudnának egymáshoz kapcsolódni. Ezért tudnak
tudjátok, aki tanult kémiát, hogy van egy szabad vegyérték, akkor tudnak kapcsolódni az atomok is egymáshoz. Hát itt is erről van szó, hogyha nincsen szabad vegyértékem, akkor ő hiába ostromol engem, nem tud hozzám kapcsolódni. Ez pont ugyanegy, így működünk mi is, emberek. Csak más itt a szabad vegyérték, mint amit úgy kémiában használunk. Na, és akkor megnézzük itt a harmadik személy részéről azt, hogy az ő gondolataiban az jár, hogy szórakozik vele ez az ember, mármint a középső személy. Mert hogy állandóan bizonytalankodik, állandóan ígérget, állandóan más történik, mint amit mond, más történik, mint amit csinál, úgyhogy hát ez van. Na nézzük még itt a bírót, hogy mit tudhatunk meg ezzel kapcsolatosan. És a örvendezést is. Lehet, hogy munkára hivatkozva van az, hogy időnként lemondja, bár reménykedik benne a harmadik személy, hogy itt azért lesznek változások, és jó lesz a dolog, de az is lehet, hogy néha az otthoni dolgok miatt mondja le, hogy otthon történtek olyan dolgok, ami miatt ez így nem jön össze. Hát a lényegen, hogy itt a harmadik személy valahogy valóban ilyen szomorúan, valóban ilyen belső nehézségekkel, fájdalmakkal éli meg ezt a kapcsolatot, de itt akkor felhívnám a figyelmet arra, amit az előbb mondtam, tehát, hogy itt nem csak a középső személynek van megváltoztatandója, hanem a harmadik személynek is, mert mindig az a kérdés, hogy miért így a harmadik személy részéről, hogy ő ugye magában is megkérdezi az ember ilyenkor, hogy nekem miért nem jut olyan, aki egyedülálló, és miért nem olyan találok olyat, azért, mert nem hiszem el magamról, hogy én találok olyat. Én vagyok olyan jó, hogy bárkinek én legyek az első számú. És ameddig ezt így határozottan nem tudom kijelenteni, addig csak ilyenek jönnek az életbe, ezt kell megtanulni, és ehhez hát nagy önfegyelemre és nagyon sok önmunkára van szükség, és az önmunka ez ebből áll, hogy folyamatosan ezt kérdezem, hogy mi akadályoz meg engem abban, hogy én elhiggyem magamról, hogy én megérdemlem azt, hogy engem valaki első számú társának tekintsen, és itt legyen velem. Tehát itt ez a lényeg. És ugyanezt a társ részéről is föl lehet tenni, hogy mi az, amit nekem változtatnom kell ahhoz, hogy én csak egyedüli társ legyek itt mindenkinek. És ezt komolyan mondom, hogy kell kérdezni a mi saját emberi intelligenciánkat, amit egónak is mondanak időnként, és ő egy idő után válaszolni fog. Ezzel tudok segíteni nektek, hogy ilyen kérdésekkel tudjátok elindítani ezt a belső átalakulást. Hajrá! Kívánom, hogy mindenki tegye meg, mert nagyon-nagyon fontos. Ezzel emelitek a rezgésszinteteket, ezzel emelitek a környezeteteket, ezzel emelitek a jólétet, a belső önértékeléseteket, és ennél fontosabb nincs az egész világon, mert ha mi ilyen napsugaras sugarakat sugározunk ki magunkból, akkor minden jobbá válik általa, és a gyűlölet meg a harag, az meg képzétek így magatok elé, hogyha én irigykedek, gyűlölködök, haragosabb vagyok, akkor lent vagyok a pincébe, a sötétbe, és úgy tapogatózom, míg hogyha elhiszem magamról, hogy értékes vagyok, és megérdemlem én is, hogy engem elsőnek tekintsenek, vagy egyetlennek, vagy elsőnek, akkor meg egy ilyen napsugaras leszek, és ezt fogom sugározni. Hát remélem, hogy sikerül sok mindenkinek, aki itt van és hallgatja, kívánom, hogy így legyen, és köszönöm, hogy itt vagytok, és megnéztétek ezt a videót is, a kommenteket, a lájkokat, a feliratkozást is. Hálásan köszönöm, és kérlek, nézzétek meg a folytatást, amiben az érzésekről és a várható
jövőbeli kapcsolódás minőségéről érdeklődünk, úgyhogy mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!